Jó napot kívánok! A Főnix Nagyasszonyok Egyesülete nevében tisztelettel köszöntök minden megjelent kedves vendéget. Külön tisztelettel köszöntöm Tóth Bertalan urat és Szakás László urat, országgyűlési képviselőket. Ünnepségünk kezdetén hallgassunk meg egy várnai zseni verset Sinku Pálné pécsi nagyasszonyunk tolmácsolásába. Csak kis kitartás, biztatom magam. Még futni kell, még minden messze van. Szolgálj szíve még egy kicsit nekem, jaj, meg ne állj az úton hirtelen. Sok a dolgunk még, s nem mutathatom, hogy a harcot már nem bírom nagyon. Csak este, ha ágyba roskadok, érzem, nagyon fáradt vagyok. Kicsit nehéz volt, jól tudod szívem, elkoptunk, de ne sejtse senki sem, higgyék csak azt, az óra jól ketyeg, nem irgalmaznak ám az emberek. Csak hajtsd a vért, arcom piros legyen, minden reggel induljak kedvesen. Csak este, ha ágyba roskadok, megint érzem, nagyon fáradt vagyok. Szemem árkos, és ajkam szögletén a két vonás már mély lett és kemény. Sokat sírtam. Eső után a föld ilyen barázdált csapzott, meggyötört. De ha mosolygok, mintha nap kigyúl, arcom hegyvölgye lágyan kisimul, csak este, ha ágyba roskadok, érzem, megint fáradt vagyok. Csak kis kitartás, kip-kop, pontosan. Holnap minden sikerül, biztosan. A félúton szívem, jaj, meg ne állj. Kip-kop, tovább is híven kalapálj. A hegynek föl, kicsit nehéz az út. Szív kell hozzá, de aki oda jut, a csillagok közt csillagként ragyog. Csak este, megint fáradt vagyok. Sosem pihentem, nem volt rá jogom. Most megállok, s felfohászkodom. Ó, Istenem, kicsit még el ne hagyj. Te meg szegény szívem, szaladj, csak kis kitartás, még egy hős iram, fussunk dalolva bátran és vígan. De este a dal is már csak dadog. Altassatok el engem, csillagok. Köszönjük szépen, Magdi, ezt a nagyon szép verset. Most pedig megkérem Birján község polgármesterét, Wroblewski Jánost, köszöntse vendéget. Nagy-nagy tisztelet számunkra egy kis község itt Baranyába Pécstől közel, hogy egy ilyen rendezvényt és itt a Nagyasszony átadó ünnepséget itt rendezhetjük meg. És mivel ez az egész Főnix Egyesület és az egész munkásságuk az a társadalmi munkára szólhat, szabadjon, és nem akarom elvenni se elnökasszonytól a szót, egy pár mondatot csak a községünkről, mert mi 18 éve, mióta én polgármesterkedem, azóta ezt mi társadalmi munkával csináljuk az országban, Baranyában egyedül, az országban is 12-14-en, semmiféle plusz jutalmazás, plusz lehetőség pályázata, sőt azt lehet mondani, hogy inkább egyre kevesebbet kapunk, mert 13-tól teljesen önállátó a község, tehát mi állami büdzséből nem kapunk semmit. Meg lehet nézni ezt a falut, és ezért is örültünk, hogy egy ilyen Főnix Nagyasszonya átadó ünnepség, ami közel 10 éves, és nagyon jól tudjuk, a falunkban is Szabó-Kati itt volt tavaly évben a nagyasszony, és tudjuk azt, hogy milyen munkával jár, és gondolom az egész Nudántúlon, az egész régióban, ahol ezt végzik, ott is, ha jól tudom, nagyon kevés állami hozzájárulással, lehet, hogy a szenátor uraknak címzem most ezeket a mondatokat, de gondolom ez fontos lenne, mert ugyanis ez az ország, én úgy érzem, az egyesületeknek, a civil szervezeteknek és a kezdeményezéseknek nem igazán áll az élén, és nem igazán támogatja úgy, ahogy kellene, mert ez, amit látunk, hogy ennyien itt vagyunk, és jól tudom, még Egerből is vannak itt,
Tehát ez mutatja azt, hogy ennek ereje van, és ezt az erőt ki kellene használni, és ezek az emberek, akik ebben részt vesznek, tevékenykednek, ezek aktívak, függetlenül, hogy hány évesek, és azért a korosztályt nézzük, azért majdnem korombeliek, a legtöbbek, vagy még idősebbek. Tehát nyilvánvaló, hogy valamilyen szinten talán kicsit jobban oda kellene figyelni. Én nagyon köszönöm, hogy ide eljöttek, és reméljük, hogy itt kellemes perceket fognak nekünk szerezni, és hát mindenkinek jó szórakozás, és egybe a műsor után egy vendéglátással is kérdezkedtek itt a birjániak. Hát szeretném, ha ott annak tudnánk egy kis mondatot váltani. Köszönöm szépen még egyszer, és mindenkinek jó. Most pedig megkérem Egyesületünk elnökasszonyát, Porkoláb Lászlónét köszöntője megtartására. Tisztelt vendégeink, tisztelt megjelentek! Tiszteletet és szeretettel köszöntök mindenkit. Megint elmúlt egy év, és nagyasszonyi díj átadására jöttünk össze. Október 15-e a Falusi Nők Világnapja. Ezt a napot 1996-ban egy genfi alapítvány kezdeményezte. Genfi ötlet nyomába, hazai hagyományoknak építve, saját programot indított egy inácsi székhelyű Főnész Újrakezdő Nők Egyesülete, aki nagyasszonyi díj adományozásra tűzte ki célul. Mivel az egyesület, az akkori egyesület 2006-ban megszűnt, 21 nagyasszonyi díjjal rendelkező alapító taggal megalakítottuk 2007 márciusában Somogy megye, Főnész Somogy megye Nagyasszonyok Egyesületét. Mi a mozgalmunk célja? Elismerést adni azoknak a legkiválóbb, önkéntes társadalmi munkát végző nőknek, akik nagyon sokat dolgoznak a lakóhelyükön. Civil szervezeteknek az elnökük, rendezvények szervezésébe vesznek részt, falunapokat szerveznek, és bizony nagyon sok munkájuk van olyankor, aki civil szervezetnek az elnöke, főleg, annak nagyon sok munkája van egy ilyen faluban. Ez a nagyasszonyi díj elismerést és megbecsülést nyújt önzetlen közösségi munkáért. Ennek a díjnak nem pénzbeli értéke van, hanem annál nagyobb eszményi értéke. Tudjuk és tapasztaljuk, hogy a nők társadalmi munkáért sokszor köszönetet se kapnak. Nem csak a faluhelyen, vagy ott, ahol dolgoznak, még munkahelyen is a nőket nem úgy ismerik el, ahogy meg kellene, hogy becsüljék. Egyesületünk a legnagyobb ereje a pártmentes szellemiség. Azért tudjuk fogadni mindazokat, akik bármely politikai elkötelezettségük mellett akarnak és képesek meghatározott célokért együttműködni. Egyesületünk 2007-től 82 nagyasszonyi díjat adtunk át. Ebből határon kívül 12 volt. Egyesületünk kinőtte már a somogyi nevet. Hozzánk csatlakozott Baranya, Tolna, Veszprém, Zala megye. És határon kívül Horvátország, Szerbia, Szlovákia, Szlovénia, Románia, Erdély része és Németország. Az egyesületünk nem csak nagyasszonyi díj átadásával foglalkozik, hanem minden évben a kaposfüredi szőlősgazdáknál nagyasszonyi bordíjat adunk át. 4 évvel ezelőtt megkerestek bennünket, és arra kértek bennünket, hogy a borversenyeken adjuk nagyasszonyi bordíjat. Persze vállaltuk, hiszen ez nekünk egy dicsőség, hogy bordíjat is adunk át, nem csak nagyasszonyi díjat. Különböző rendezvényeket szervezünk, költészet napját, kirándulásokat, csapatépítő tréningeket, de minden évben részt veszünk a nagyszakácsi pogácsa versenyén. Azt nem hagynánk ki. Ebben az évben a Nehához 2 pályázatot adtunk be, de sajnos egyik sem nyert. Pedig
Az országban nincs még ilyen civil szervezet, aki ilyennel foglalkozna, csak mi vagyunk. És sajnos nem veszik figyelembe. Országos Rákóczi Szövetség pályázatot hirdetett a Kárpát-alja ukrajnai rész látogatására. Mi azt megpályáztuk, és 100 000 forintot nyertünk. szeptember 13-ától 16-ig 17 fővel vettünk részt, ahol nagyon sok élményt szereztünk magunknak. És itt ragadom meg az alkalmat, hogy megköszönjem a polgármester úrnak azt, hogy biztosított számunkra az önkormányzat buszát. Ha ő nem biztosítja, akkor mi ezt nem tudtuk volna megtenni, mert sajnos nagyon sokba került volna nekünk. Mert 100 000 forint az annyit jelent, mint a semmi egy ilyen kiránduláson. Köszönöm Szabó Mártonné nagyasszonyunknak, és Pintér Jánosnak, aki segített az utunkon. Soron kaptunk, nagyon sokat kaptunk tőlük. Igazi barátokra leltünk. Tisztelt polgármester úr! Köszönöm, hogy mint rendezvény házigazdája vállalta a rendezvény lebonyolítását. Köszönet jár a nagyasszonyainknak az egy tál süteményért, amit erre a napra sütnek. Nem utolsó sorban köszönet jár Szabó Katinának, a Birján nagyasszonynak és a csapatának a rendezvény megszervezéséért. Köszönöm az országgyűlési képviselőknek, hogy megjelentek, és ezen a rendezvényen részt vesznek. Most is, mivel mi nem párthoz tartozunk, és pártatlanok vagyunk, minden baranyai országgyűlési képviselőknek, mindenkinek küldtünk meghívót. De ebből csak 2-en jelentek meg, és úgy látszik az MSZP részéről, és úgy látszik a Csizinak is írtunk mindenkinek, és még arra sem voltak hajlandók, hogy szóltak volna vissza, hogy nem tudnak megjelenni. Ezzel nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak, és nagyon örülök annak, hogy ennyien összejöttünk, hogy ebbe a kisfaluba, és meg kell, hogy mondjam, csodálatos ez a kisfalu. Harmadszor járok itt, és csak csodálkozok rajta, hogy mennyi virágosítások vannak, meg milyen szép rend van. Igaz, ez általában a nők, ahol vannak polgármesterek, ott azt lehet látni, de itt férfiról csak gratulálni tudom. Köszönöm. Köszönöm szépen, elnök asszony. Most pedig következik a díjátadás. Felkérem polgármester urat az együttműködésre, és a laudációkat Tóth Mihályné fogja elmondani. Az Jakab Katalin, Eger. Nagyon aktív civil tevékenységet folytat. 1991-től többféle munkában segíti a cukorbetegek életét. 2006 óta a Cukorbetegek EGRI Egyesületének elnöke. Jó kapcsolatot építettek ki sok bel- és külföldi egyesülettel, az önkormányzattal és a kórházzal. Tagja az EGRI civil kerekasztalnak, a Markhot Ferenc megyei kórház felügyelőtanácsának elnöke, kuratóriumi tagja az Éles Látásért Alapítványnak és az Életminőségért Közösségi Alapítványnak. Tevékenykedik az Eger Idegenforgalmáért Egyesület, a Bartakovics Béla Kulturális Szövetség és az Országos Nemzeti Betegfórum munkájában. 2009-ben megalapította az Egyesület énekkarát, majd a roma tagozatot és az ifjúsági szekciót. 2014-ben a legnagyobb magyar szakmai lap, a Diabétesz újság szerkesztőségébe is beválasztották, több szakmai jellegű cikke is megjelent az újságban és az EGRI magazinban. Civil delegáltként részt vesz az EGRI önkormányzat Szociális és Családügyi Bizottságának ülésein javaslattételi és véleményezési joggal. Egyesületével részt vesz és szervez nagyvárosi és nemzetközi rendezvényeket. 10 éve minden szeptemberben Eger ünnepén országos és nemzetközi cukorbeteg találkozót, novemberben diabétesz világnapi rendezvényt szerveznek bel- és külföldi egyesületek részvételével.
Partneri kapcsolatot ápolnak több határon túli magyar szervezettel, Erdélyben, Burgenlandban, Vajdaságban és Eger testvérvárosaiban, akikkel több alkalommal találkozókat is szerveznek. Az évek során az EGRI Civil Fórum, az országos és nemzetközi civil szakmai konferenciák és Eger ünnepe civil fesztivál szervezője, valamint az EGRI Civil Kerekasztal szociális, egészségügyi és karitatív szekció vezetőjeként megismerte az országon belüli és határon túli magyar és nemzetközi civil szervezeteket, akikkel jó kapcsolatot tart. Sok országos pályázatot írt a legkülönbözőbb témakörökben, mindig sikeres pályázatokkal segíti az egyesületeket. 2014-től 4 éven át a NEA tanács tagjaként segíti a pályázó civil szervezetek munkáját. Kovács Margit, Berzence. Berzence község köztiszteletben álló aktív közéleti személyisége. Nagyon korán, már középiskolás korában bekapcsolódott az önkéntes munkába. A Vöröskereszt Somogy megyei szervezetének aktivistája, az Ezüst Nyár somogyi szépkorúak táborának vezetője. 33 éve vesz részt az évente szervezett tábor szervezésében, 1983-tól önkéntes aktivistaként, 1990 óta pedig a tábor vezetőjeként. Személye is nagyban hozzájárul ahhoz, hogy a tábor nagyon népszerű a szépkorúak körében. Önzetlensége, embertársai iránt érzett tisztelete, empátiája, az idősek iránt megnyilvánuló szeretete példaértékű. Pósa Irén, Bogaras, Szerbia. 18 éve a Vajdasági Magyar Szövetség bogarasi helyi szervezetének elnöke. Aktívan részt vesz a falu életében, a helyi civil szervezetekben. Kulturális rendezvényeket szervez, tagja a Női Fórumnak, ahol kézműves foglalkozást tartanak gyermekeknek és felnőtteknek. Tagja a Nyugdíjas Fórumnak, ennek keretében kirándulásokat szerveznek és kapcsolatot tartanak fenn a testvértelepülésekkel. Salamon Györgyné, Marcali. ...2005-től a Marcali Mozgáskorlátozott Egyesület csoportvezetője, előtte pénztárosként tevékenykedett a szervezetben. Vezetése alatt a Magyar Mártai Szeretetszolgálattal, a Szociális és Egészségügyi Központtal, valamint az Idősek Otthona és Gondozóházával kötöttek együttműködési megállapodást. Fáradhatatlan szervezői tevékenységének köszönhetően
A csoport minden évben tart farsangi, nőnapi, anyáknapi, mindenki névnapi és évzáró rendezvényt, melyet az aktuális megemlékezésen túl kulturális programok is színesítenek. Közösség és hagyományok teremtése, megőrzése érdekében minden tavasszal horgászversenyt, nyár elején szalonnasütést, majd egésznapos vízi programot rendez a strandon. Minden évben szervez egy-két kirándulást és színházlátogatást, minden hónap első hétfőjén klubnapot tart. Minden program nagyon vonzó és népszerű a tagság és családtagjai, segítőik körében, amelyek képesek kimozdítani otthonukból sorstársaikat. Selmeci Imréné, Tordasi Éva, Csokonya Visonta. A Csokonya Visontai asszonykórus vezetője 2000 óta. Vezetése alatt a kórus a közösségi rendezvények, falunapok, szoboravatások, karácsonyi műsorok, nemzeti és egyházi ünnepek elmaradhatatlan szereplője. Rendszeresen részt vesznek népzenei és kulturális rendezvényeken, országos versenyeken. Hazai fellépések mellett eljutottak Erdélybe, Horvátországba, és meghívást kaptak a Vajdaságba a Kárpát-medencei népzenei találkozóra. A Hontravel által rendezett nyugdíjas versenyeken az ország legsikeresebb szereplői voltak, megnyerték a vándorkupát és több aranyérmet. Legmagasabb szakmai elismerésük a népzenei együttesek országos minősítőjén kapott aranypávadíj. Éva legfontosabb feladatának tekinti a magyar népdalkincs megismertetését és megőrzését, a kórussal a helyi kulturális életben való aktív részvételt. A kórus sikeres teleplése mögött rengeteg munka van, de a közös éneklés öröme és a népdal szeretete mindenért kárpótolja. Tóth Gáborné, Gál Gizella, Dombóvár. ...1990 óta a Dombóvári Nyugdíjasok Érdekvédelmi Egyesület pénzügyi ellenőrző bizottságának tagja, 2001-től az Egyesület titkára. Megszervezi a tagságot érdeklő előadásokat, irodalmi esteket, színházi és múzeumlátogatásokat, kirándulásokat, szabadtéri rendezvényeket. A Gyöngykoszorú kultúrcsoport az ő vezetésével egyre nagyobb sikereket ér el, sokat szerepelnek a városi és városkörnyéki rendezvényeken. Megszervezte a népdal és versmondó vetélkedőket, amelyekkel már országos rendezvényeken is eredményesen szerepeltek. Szívesen mond verseket, 2003 óta ő maga is ír. Verseivel különböző pályázatokon szép sikereket ért el, Győrben és Pesten is harmadik lett. 2016-ban a Nyugdíjasok országos rendezvényén versmondásért aranyérmet kapott. Kedves polgármester úr, ne menj sehová se, maradj csak ottan.
mindenhol, ahol adunk át nagy díjakat, ott a polgármester urakat megválasszuk nagyasszonyoknak. Egy tiszteletdíj lesz benne, és egy tagság, ahol szívesen fogadunk a nagyasszonyok között. Nehogy átírjanak még. Kedves új nagyasszonyok! Mindenki kapott egy ilyen jelvényt. Igaz, hogy a mai évtől másfajta jelvény van, mert ahol eddig csináltuk, ott nem vállalták, és most itt, ahol lehet, itt más. De én arra kérlek benneteket, ezt a jelvényt hordjátok magatokkal, bárhová mentek, ez az a jele, hogy ti nagyasszonyi díjjal részesültetek. És kívánom nektek, hogy nagyon sokáig tudjátok hordani ezt a jelvényt, és büszkék lesztek továbbra is a nagyasszonyi díjral. Gratulálok a díjazottaknak, további jó erőt, egészséget, jó civil életet az otthoni szervezeteikbe és ebbe az új egyesületben is. Most akkor át lehet adni a díjazottaknak, aki esetleg akarja köszönteni őket, és megkérdezem, hogy akar-e valaki szólni közületek. Jó. Akkor gyere, Évi. Tisztelt elnök asszony, nagyasszonyok, kedves vendégek! Nagyon boldog vagyok, és nagyon megtisztelő számomra, hogy megkaphattam a nagyasszonyi díjat. Köszönöm az elnökségnek, hogy elfogadta a jelölésemet, hogy méltónak talált erre megtisztelő címre, hogy elismerte közösségért végzett munkámat és az elért eredményeimet. Köszönetemet fejezem ki az én kis csoportom, a dalköröm minden tagjának az odaadó és lelkiismeretes munkájáért. Nélkülük azt a sok szép eredményt nem érhettem volna el, és azt a sok-sok felejthetetlen élményt a fellépések, utazások alkalmával nélkülük nem élhettem volna át. Köszönöm nekik, hogy heti rendszerességgel járnak a próbákra, vállalják a fellépéseket, és jelentős anyagi támogatással hozzájárulnak ahhoz, hogy ez a kis dalkör egyáltalán működni tudjon, önerőből, a kis tagdíjainkból fent tudjuk tartani. Én kívánom, hogy a Jóisten adjon valamennyiünknek nagyon jó egészséget, és daloló kedvet, hogy még sokáig énekelhessünk a magunk és mások örömére, és még sokáig meghatározó szereplői lehessünk Csokonya Visonta és környéke kulturális életének. És természetesen önöknek is nagyon jó egészséget, minden szépet és jót kívánok. Köszönöm, hogy meghallgattak. Megkérdezem kedves vendégeinket, hogy akar valaki szólni. Tessék, képviselő. Köszönöm szépen, tisztelt nagyasszonyok, tisztelt hölgyeim és uraim! Elsőként hadd gratuláljak ehhez a nagyon szép címhez, és igazából nagyon meg vagyok hatódva és illetődve. Egyrészt az, hogy megtiszteltek azzal, hogy meghívtak, és itt lehetek, és ennyi mindent hallhattam, hogy önök mivel foglalkoznak, ennyire szerteágazó közösségi tevékenységet folytatnak. Ez engem nagyon megérintett, és mivel azt kérték, hogy rövid legyek, de nagyon nehéz méltató szavakat mondani röviden, és azt is kérték, hogy ez egy teljesen pártsemleges esemény és rendezvény, ezért egy kicsit személyesre veszem a dolgot. Az én anyukám biogazdász, és biogazdász egyesületet szervez itt Pécsett és Baranyában, és látom azt az elköteleződést benne is, és önökben is, hogy valóban a kis közösségükben nem felkérésre, hanem önindítatásból végzik ezt a munkát, és azt gondolom, hogy ez a
eredményesebb és a legfontosabb közösségi munka, amikor önszántukból, mint hétköznapi hősök, ugye most nagyon sok dal is szól erről, végzik a munkájukat, dolgoznak a közösségért, ezért is érintett meg nagyon személyes tapasztalat miatt is. Engedjék meg, hogy még egyszer őszintén gratuláljak, önöknek pedig hadd köszönjem meg, hogy itt lehetünk és osztozhatunk ebben az élményben, és kívánok önöknek a továbbiakban is nagyon sok sikert, jó egészséget, és mindenkinek, aki volt nagyasszony vagy lesz, kitartó munkát, és higgyék el, hogy nagyon sokat számít a közösségben és az emberek részéről, amikor visszajelzést kapnak, hogy a munka az megérte, és mindenki élvezi azt, amit csinál, és tud tenni a közösségért, mert higgyék el, hogy egy település, egy megye, egy ország, az azért mégiscsak ezekből a közösségekből áll, és ezek jelentik a valós életet. Köszönöm, hogy itt lehettem. Köszönöm szépen. Rövid leszek. Én is meghatódtam, és nagyon szépen köszönöm a meghívást. Azt hallottam most itt a laudációkban, hogy tisztelet, szeretet, empátia, élmény. Én szerintem ezek azok a mérföldkövek, amelyek Magyarországon kellene, hogy a civil életet minden egyes lépésnél valahol fémjelezzék. Erre kellene akkor gondoljunk. Ez valamikor félrecsúszott, és ezért jók ezek a mai események, vagy az olyan események is, mint a mai, ahol ezt mindig egy kicsit vissza tudjuk hozni errefelé, hogy az ember szeretetből, tiszteletből, beleérzés képességével, empátiából teszi azt, amit tesz, és nem utolsó sorban élményt is szerez saját magának. Ők az igazi civilek. Fantasztikus életutakat, fantasztikus munkát hallottunk. Felsorolni is. Én úgy gondolom, hogy egy komoly teljesítmény volt nem végigcsinálni. Legyen ez mindannyiunk számára tanulság, hogy igen, így születik meg az a civil kurázsi Magyarországon, amire nekünk szükségünk van, és ők azok a civilek, akikben én úgy gondolom, hogy mindenki, aki döntéshozó, őrájuk nyugodtan rábízhatja azokat a területeket, amelyeket képviselnek, és biztos lehet benne, hogy jobban fogják csinálni, mint azok, akik időnként a döntést hozzák benne. Én ezt a szellemiséget kívánom mindannyiunknak, hogy ezt vigyük tovább, igen, legyen civil kurázsi. Ne hagyjuk azt, hogy a mai celebjeink azt mondják, hogy a hétköznapi nők nincsenek ilyenek. Olyanok vannak, hogy nők vannak a hétköznapokban, és a nők a hétköznapokban a hétköznapoknak a hősei, akik nekünk is nagyon sokat segítenek. Az új nagyasszonyoknak gratulálok, akik már nagyasszonyok, én úgy gondolom, hogy okkal azok, és mindannyian vegyünk példát arról, hogy hogyan kell építeni azt a civil kurázsit, ami mentes a pártpolitikától, de nem lehet mentes a közösségektől, amiket felépítünk, és én bízom benne, hogy ezt a tanulságot, ezt mindannyian magunkkal visszük. Aki ma nem volt itt, az ennyivel ma kevesebb. Köszönöm szépen a figyelmet. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és nagyon-nagyon örülök, hogy egriként itt lehetek, és megkaphatom ezt a díjat. Én megígérem, hogy viszem mindenfelé haza hozzánk ennek az egyesületnek a jó hírét, ennek a rendezvénynek a jó hírét, polgármester úrnak a jó hírét, ilyennek kellene egy polgármesternek, civil barátnak, hál' Istennek Habis László Egerbe ugyanilyen jó polgármester, hogy civil barát és velünk van. Nagyon nagy öröm, hogy itt lehetek ebben a gyönyörű faluba. Nagyon szépen köszönöm képviselő uraknak, hogy eljöttek, megtiszteltetés a számunkra, és nagyon szép volt, amit mondtak. Nagyon szépen köszönöm az elnökségnek, elnökasszonynak, hogy méltónak találtak erre a címre, de mindenekelőtt szeretném megköszönni a Barcsi Cukorbeteg Egyesülete elnökének, Egervári Fülöpné Zsuzsikának, partneremnek, barátnőmnek, aki erre a címre engem felterjesztett.
nagyon hálás vagyok érte. Nem tudtam, hogy ez hogy zajlik, hova kerülök. Én megnéztem az előző évi összejövetelt, hogy tudjak készülni, és tudtam, hogy nagyon jó helyre jövök, és nagyon kedves emberek közé. Még egyszer köszönöm, hogy gondoltatok rám, és nekem ez a díj nem csak egy hatalmas elismerés, hanem egy hatalmas kötelezettség is arra, hogy továbbra is, most már veletek megerősödve, ezzel a nagyszerű társasággal tovább csináljam ezt a munkát minden embernek a boldogulására. Én 45 éve vagyok cukorbeteg. Ez a díj még azért is fontos nekem, hogy bebizonyítja azt, hogy cukorbetegen is lehet az egészséges, hasonló teljes értékű életet élni, és még másokon is segíteni. Köszönöm szépen! Ez a staféta egy jelkép, és mindig azon a helyszínen marad egy évig, ahol ez az ünnepség zajlott. Most Birjánban lesz, és még per pillanat nem tudjuk, hogy mi lesz a következő, de addig Kati őrizd, és hozd a következő helyszínre, és minden helyszínen van egy szalagrajt, dátummal, egy idézettel, kinek mi a fontos, és ez ennek a jelentősége. És akkor tovább. Köszönöm szépen. Akkor még egyszer nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit Birján község nevében, és az Idősek Világnapja alkalmából engedjék meg, hogy köszöntsem az időseket, köszöntsem magunkat, illetve hát itt csak szépkorúak vannak, és ifjú hölgyek és urak, úgyhogy de azért köszönhetem, ugye? Mécs László, áldottak az öregek barátai. Áldott, aki megértéssel kísér és fogja reszkető kezünket. Áldott, aki tudja, hogy hallásunk nehezen kapja el már a szót. Áldott, aki nem csodálkozik, hogy sok mindent nem látunk, és lassan jár nálunk az ész. Áldott, aki nem veszi észre, hogy ma megint kiömlött a kávé az asztalon. Áldott, aki mosolyogva áll meg, hogy elbeszélgessen velünk. Áldott, aki nem árulja el, hogy ma már kétszer hallotta tőlünk ezt a történetet. Áldott, aki fel tudja idéztetni velünk a tegnap emlékeit. Áldott, akitől megtudjuk, hogy nekünk is jut még tisztelet, szeretet, hogy nem vagyunk azért még mi sem egyedül. Áldott, aki segíti vinni öregségünk keresztjét, amely nekünk is oly nehéz. Áldott, aki szerető leleményességgel segíti ingadozó lépteinket a hazafelé vezető úton. Nagy szeretettel köszöntöm az ifjú nagyasszonyokat, és gratulálok gyönyörű ranghoz, kitüntetéshez, címhez. Gratulálok a nagyasszonyi ruhába bújtatott polgármester uraknak, és igen, hallottam itt hátul, hogy egyszer szeretnénk megkérni, hogy egy ilyen nagyasszony, de bármilyen asszonyi rendezvényen, mondjuk március 8-án beöltözne velünk. Köszöntöm a régi nagyasszonyokat, hisz úgy gondolom, hogy ez egy olyan fantasztikus rang, olyan fantasztikus cím, ami egy nagy tapsot érdemel. Tapsoljuk meg magunkat! És most az önök, a ti tiszteletetekre elkezdenénk a ünnepi műsorunkat. Elsőképpen mi házigazdánk szeretnénk bemutatni a hagyományos birjáni üveges táncunkat. Erről a táncról azt érdemes tudni, hogy a falu Mári néniétől tanulta a falu ezt a táncot. Úgy gondolom fontos megnevezni őt. Nagyon fontos, hogy a boros üveget a fejünkön semmi nem rögzíti. Ezt mindig meg szokták kérdezni, és mindig elmondjuk, hogy a fejünkön nincs semmi, ami megfogja az üveget, úgyhogy lehet nekünk szorítani, drukkolni, hogy le ne essen az üvegünk.
fogadják első műsorszámunkat nagy szeretettel. Közben megkérném, hogy a művészetkedvelő baráti kör fiúkat, hogy készüljenek, mert következő műsorszámok lesznek. Kis birjánban ki a kislány, ha én nem? Ki vasalja ki a szoknyát, ha én nem? Ki mosom a fodros szoknyám fehére? Rá se nézek akármilyen legényre. Ki mosom a fodros szoknyám fehére? Rá se nézek akármilyen legényre. Megismerni azt a kislányt kicsalfa, magosan nagy cipőjének a sarka, van is annak cifra színű kendője, szeretője hordja azt a zsebébe. Her vagy rózsa, ha leszakajtottalak, ne haragudj, babám, hogy elhagytalak. Isten veled, ha így hozta az idő, miért nem voltál igaz szívű szerető? Haja, haja, kukorica haja, beteg a szeretőm édesanyja, ne is legyen addig egészsége, míg nem leszek a fia felesége. Ne is legyen addig egészsége, míg nem leszek a fia felesége. Sárga csikó, sárga csikó, sárga, az én rózsám nem lesz mindig árva, az én rózsám nem lesz mindig árva, szület után én leszek a párja. Az én rózsám nem lesz mindig árva, szület után én leszek a párja. Azért, hogy én szegény leány vagyok, barna legény szeretője vagyok, szeret az a barna legény engem, meghalni is kész volna életem. Szeret az a barna legény engem, meghalni is kész volna életem. Szerelem, szerelem, átkozott gyötrelem, miért nem virágoztál minden fal?
hagyományőrző táncsoportot látták, birjány üveges táncokkal, most pedig a művészetkedvelők baráti köre, fiú körről van szó. Fiúk énekelnek, mert néha a hölgyek közé férfiak is kellenek. Mondjuk nem mindig, de néha jó jönnek ők, igen. És fogadják nagy szeretettel a kozármisványi fiúkat, népdalokat énekelnek. Csillagok, csillagok, szépen ragyogjatok. A szegény legénynek utat mutassatok. Mutassatok utat a szegény legénynek. Nem találja házát a szeretőjének. Istenem, Istenem, édes jó Isten! Mikor lesz én nékem szép szabad életem? Akkor lesz én nékem szép szabad életem. Mikor a babámat kedvemre ölelem. Arra alá a baranya szélén, kinyílott a tulipán a baranya szélén. Egy-két szál, 3 szál, csalfa voltál rózsám, megcsaltál. Ez a kislány úgy éli világát, az anyja nincs otthon, süti a kovácsát. Estétől reggelig várja a babáját hajnalig. Ezt a kislányt most kezdem szeretni, de már annak vége van, el kell felejteni. Nem másért, csak a maga csalfasságáért. A kislány kapuja, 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 rózsával van kirakva, kirakva, kirakva. Azért van az kirakva, kirakva, kirakva. Barna legény jár ide, jár oda be rajta. Azért van az kirakva, kirakva, kirakva. Barna legény jár ide, jár oda be rajta. Barna kislány azt hiszi, azt hiszi, azt hiszi. Szeretője elveszi, elveszi, elveszi. Megint kislány előre, előre, előre. Nem lesz semmi, semmi, de semmi.
semmi se belőle. Ne hidd, kislám, előre, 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 nem lesz abból semmi, de semmi se belőle. Omám asszony kakasak, főszállott a kapura, mint a cukor rigója, hogy omám asszony, te csalfa, te csalfa. Omám asszony, legyen úgy, hogy én a kakas kentattyú, de gugoljon le nekem úgy, mind a kakasnak atyúknak adjuk. Gugoljon le nekem úgy, mind a kender magos kakasnak adjuk. Omám asszony, hallja-e, 100 forintért adja-e, 100 forintért nem adom, pályinkáért odadom, pálinkát adjon az úr, oda akar, oda nyúl. Pálinkát adjon az úr, oda akar, oda nyúl. Most pedig Magyar Bolyból érkezett egy tánccsoport. Ők a retro táncot fognak előadni. Majd megkérem, hogy a Bogarasi Citera Együttes készüljön. Just run, and I can hear a better.
Yeah.
valamint a birjáni horvát tánccsoport fog fellépni. Birjánban 2 nagy tánccsoport van. Az egyik már látták a hagyományőrző tánccsoportot. A hagyományőrző tánccsoportból is az úgymond idősebbek táncolták az üvegesen, majd a végén zárni fogjuk a fiatalokkal együtt, az idősek táncolnak. Most viszont a birjáni horvát tánccsoport soklásztáncot fog előadni. Fogadják nagy szeretettel őket! Thank you.
Nézd rám, és lásd, csillagokra lépsz. Nézd rám, tova tűnt a régi szenvedés, hol a fák az így ígérnek, ott megérint a fény. Tudod jól, hova mész, de végül hazatérsz. Szállj, szállj, sólyom szárnyán, három hegyen túl. Szállj, szállj, én várok rád, ahol véget ér az út. Úgy kell, te is értsd, nem indultál hiába. Ez a hely, ahol élsz, világnak világa, az ég ígérő fának, ha nem nő újra ága. Úgy élj, te legyél, virágnak virága. Szállj, szállj, sólyom szárnyán, három hegyen túl. Szállj, szállj, ott várok rád, ahol véget ér az út. Nézd rám, s ne ígérj, nézd rám, sose félj, ha nincs hely, ahol élj, indul hazafelé. Legyen béke, legyen jó, legyen mindig igaz a szó. Ahol napfénylik, ott az élet, amíg élet, jót remélek. Ha a szívben nincsen bánat, várjuk együtt az új csodákat. Gyere, táncolj kéz a kézben, a szeretettel mindent elérhetsz. Erőt kaphatsz, merre nézel, mindenhonnan, ha nem is érted. Lombos ától, vadak részről, esti fénytől, hajnali széltől. Látnod kell majd, érzed biztos, az érkező sugárt. Gyere, táncolj,
csináljuk ezt gyakrabban, hiszen olyan jól esik. Ezt a hangot újra hallhattam, és hogy együtt vagyunk itt. Jobban kellett ezt, mint gondolnád, ez a délután veled. Hisz kimondhatatlan boldogság, azt, hogy fogunk a kezed. A kávé, a zene, a cigaretta füst, ma feldob meg veled vagyok. Az emlék félig, mint csillogó ezüst, mert egyedül nekünk ragyog. Nézd a muskátlit az ablakban, ő is neked örülik. Miért nem csináljuk ezt gyakrabban, hiszen olyan jó esik. Csináljuk ezt gyakrabban, hogy legalábbis lassabban, hogy tovább tartson egy kicsit.
válaszolni nem tudnék neked. Ha megkérdeznék, vajon mégis jó veled, azt mondanám, megszeretlek. Szeretem, ahogy vigyázol rám, szeretem, ahogy beszélsz hozzám, szeretem, hogy itt vagy kedvesem. Szeretem, mikor megsimogatsz a haragot és a mosolyodat, úgy szeretek minden, amit te vagy. Ha megkérdeznék, vajon mégis szeretlek, válaszolni nem tudnék neked. Ha megkérdeznék, vajon mégis jó veled, azt mondanám, megszeretlek. Szeretem, ahogy vigyázol rám, szeretem, ahogy beszélsz hozzám, szeretem, hogy itt vagy kedvesem. Szeretem, mikor megsimogatsz a haragod és a mosolyodat, úgy szeretek mindent, amit te vagy. Szia, víz a piros vagírétet, közepébe a búzsgerlice fészket. Búzsgerlice mindig azt énekli, szép vagy babám, el kell felejteni. Búzsgerlice mindig azt énekli, szép vagy babám, el kell felejteni. Ezt a kislányt nevedd el, nem győzött meg sok selyemkendővel, 9-et köt fejére, nyakára, 10-et karcsú derekára. Rózsafának harmatos az ága, mégis hervad a virága. Én is rózsapiros rózsa voltam, ja Istenem, de korán elnyíltam. Én is rózsapiros rózsa voltam, ja Istenem, de korán elnyíltam. Kicsi vagyok, nincs mit látni, próbálnám csak vérem hálni. Hizeg mozog bennem a vér, a szerelem belém nem fér. Hizeg mozog bennem a vér, a szerelem belém nem fér. Ki az ugrák férfi tőlem, ne engedje hozzám közel, kösse a bendely madzagjára, ne engedje szabadjára. Kösse a bendely madzagjára, ne engedje szabadjára. Nékem olyan kis úram van, 3 harasznadrágja van, széket teszek a lába alá, úgy jön föl a dunyhám alá. Széket teszek a lába alá, úgy jön föl a dunyhám alá. Sárga levele van a kukoricának, aranyos neve van a kerkes babámnak, aranyos nevét nem tudom elfeledni, így jár az, aki igazán tud szeretni. Jaj, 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 annak a legénynek, kinek más faluba a szeretője. Lám az enyém, vélem van egy faluba, még
sincs a szívem soha nyugodalomba. Lám az enyém, vélem van egy faluba, még sincs a szívem soha nyugodalomba. Vagy csak 3 napjában nem vittél el a táncba, ha nem vittél a táncba, nem ölthetsz meg húsvétra. Elmúlt farsangit hagyod, a lányoknak bánatot, de én nékem nem hagyok, mert én mindig ki vagyok. De én nékem nem hagyok, mert én mindig ki vagyok. Mert ez a mai nap nem jött volna létre, hogyha nem volna nekünk egy nagyasszonyunk. És így szeretném megköszönni Szabó Mártonnénak, Katinak ezt a mai napot, és nem csak Katinak, hanem mindenkinek, aki ezen a napon fellépett, és
és örömet okozott önöknek, nektek. Kati, megkérlek, legyél szíves, és fogad tőlem nagy-nagy szeretettel.